valahogy benne legyen egy hétig a közéleti témákkal. Leállunk Csiszárfalván, vagy Szigliget, de Csiszár Jenőnek itt van a háza. Szigetliget, Csiszári. Az, hogy fel és piros, az úgy olyan van. Látom most a egy hétig átmegyünk Bicsa blogba, amit általában 10 éves lánykák szoktak vezetni, és ami ugye abból áll, hogy megírják, hogy milyen unalmas volt a kémia óra. A legtöbb ember, amikor elmegy nyaralni, befejezi az írást és szünetet tart, helyette én videókat rakok föl. Politikáról most nem fog esni szó. Nem fogom kiértékelni azt, hogy mit írt a Veres Mafiáról a Hír TV. Borba az igazság közben, igen. Belemegyünk a borba, úgyhogy. Hű, ez félelmetes. De miért? Jó van.